felkészülésünk úgy gondolom, hogy jól sikerült. Több távozó is volt a csapatban, akik kulcsfontosságú játékosok voltak, viszont nagy szerencsére több olyan játékos is érkezett, akit sikeresen beépítettünk a csapatunkba. Úgy gondolom, hogy egy ütőképes csapattal fogunk tudni nekivágni a 2015-ös szezonnak, és nagy reményeink vannak azzal kapcsolatban, hogy hogyan fog sikerülni az utolsó szezonunk Tata Mustangs néven. A Dunaújváros elleni mérkőzésre azt várom, hogy egy szoros mérkőzésen fogunk tudni győzelmet aratni. Úgy gondolom, hogy nagyon jó erőmérő lesz az, hogy a gorillákkal játszunk először. Többször találkoztunk már az elmúlt években velük, és sajnos még egyszer sem sikerült győznünk. Úgy érzem, hogy ez a csapat most készen áll arra, hogy ez a sorozat megtörjön. A szezon első meccse mindig kemény, úgyhogy én is keményre edzek rá, most is az utolsó pillanatokban. Remélem a játék jó lesz, én azt várom a meccstől. Az eredmény úgy gondolom másodlagos, de azért jó lenne győzni és begyűjteni az egy darab G betűt. A felkészülésünk lehetett volna egy kicsit jobb, ezért edzek még vízi. Úgy gondolom a hiányzókat sikerült megfelelően pótolni. Remélem, majd a játékunkban is látszódni fog. Puszi, sziasztok!